Sziasztok! Megnézzük, hogy mit lehet tudni a lelkitársakról, hogy van az ő kapcsolatuk, egyáltalán mi történik körülöttük velük. Az én értelmezésemben nem kizárólagosan férfi és nő kapcsolatáról lehet szó, amikor lelkitársakról beszélünk, hanem mindenféle kombináció és variáció elképzelhető. És az ő kapcsolódásuk, a lelkitársi kapcsolódás, az nem kifejezetten és nem kizárólag párkapcsolatról szól. Ez lehet szülő-gyermek, barátnő, munkatárs, szomszéd, szóval bárki, aki azért kötött velünk lélekszerződést, mármint a két lélek egymással a leszületést megelőzően, hogy itt ebben az inkarnációban ők segítik és támogatják egymást, és nem mindig a legkellemesebb módon, pontosabban ez csak a mi gondolatunknak, az egónknak a megélése, hogy nem kellemes, mert az a nem kellemes állapot, amikor nem fejlődünk is már, és az inkarnáció befejeztével visszatérünk, és megállapítjuk, hogy már megint nem tudtuk megfejlődni azt, amiért jöttünk. Na, az sokkal kellemetlenebb, mint amit most így el tudunk képzelni. Na, szóval, hogy ezért jönnek, és találkoznak itt, de hogy most mi van velük, azt most megnézzük ezekből a lapokból, illetve ezeknek az energiájából, hogy én mit tudok átadni. Akkor most az a kérdés, hogy mi a jelenlegi helyzete a lelkitársaknak, akiknek az energiája ide érkezik, akikről most beszélek. És én ilyenkor, mikor leülök, fogalmam sincs arról, hogy miről fogok beszélni, abszolút semmi, csak azt tudom, hogy most a lelkitársakra kérdezek rá. És valamiféle veszteség élményük van, legalább az egyikőjüknek, de úgy tűnik, hogy ez egy úgymond központilag meghatározott esemény, ez a veszteségélmény, és lehet, hogy amiatt van, hogy régen jobb volt az anyagi helyzete valakinek, hogy régebben értékesebbnek látta a kapcsolatát, az életét, a dolgait, mint ahogy most van, és most egyfajta hiányállapotot kell megélnie valamiért. Találkozok olyanokkal, akikkel így egyénileg szoktunk beszélgetni, hogy volt egy nehéz kapcsolata, és utána meg beérkezik egy ilyen csodás lélektársi kapcsolódás is, és megbeszéljük, hogy ha az előző fájdalmas kapcsolat nincsen, akkor ezt a másikat, ezt a szuper jót sem tudná annyira értékelni, mert nem lenne meg a viszonyítási alap. Na most itt valahol egy ilyennek az ilyen kapcsolatnak a szomorúságát érzem itt, tehát, hogy minthogyha ez valaminek az előszere lenne, valami egészen jó dolognak az előszere lenne, és mint egy felkészítés. De nem mindegy, hogy hogyan fogunk ezen túllépni, vagy ő hogyan fog túllépni, úgyhogy megnézzük, hogy mit tudhatunk meg erről a veszteségről, hogy mi ez valójában ez a veszteség, ami miatt így érzi magát, hogy mi ez a veszteség. Elképzelhető, hogy úgy éli meg, hogy bizonyos kommunikációját, vagy bizonyos közléseit nem úgy értik, ahogyan ő szánja, hanem félreértelmezik. Nagyon fontos ez is, hogy vagyunk úgy néhányan, hogy nem úgy tudjuk kifejezni magunkat, ahogy azt mi szeretnénk, illetve lehet, hogy mi úgy gondoljuk, hogy úgy fejezzük ki magunkat, de a fogadó fél nem azt érti belőle, amit szeretnénk, és például ő egy ilyen miatt, tehát történhetett vele egy ilyen esemény, amikor rádöbbent, hogy de hát én nem is ezt mondtam,
és ennek a nehézségét kell megélnie. Például lehet ez kapcsolatban, mint ahogy mondtam, a régi értékrendjével, a régi anyagi helyzetével összefüggésben. Tehát hogy lehet, hogy valaki azt mondta, hogy de te mindig sopánkodni szoktál régen, és pedig olyan jól ment neked, és akkor ő meg nem is érezte azt, hogy annak idején például, hogy ő sopánkodni szokott, de az, aki ezt hallgatta, ő úgy élte meg. És itt van a lényeg, hogy ő úgy élte meg, mi meg másképp éltük meg. És ez nagyon fontos, hogy a szellemi, a lelki fejlődés, a frekvenciánk, a rezgésünk fejlődése szempontjából, hogy tudatosuljon bennünk, hogy mindannyian teljesen másképp éljük meg ezeket a dolgokat, és ő is pont egy ilyen miatt éli meg ezt a szomorúságot, ezt a veszteségélményt. Megnézzük még ezt a múltat, ezt az ajándékkártyát, hogy itt én úgy látom, hogy tényleg ez régen olyan volt, hogy úgy élte meg, legalább az egyik őjük, a régi életet, hogy ott megvolt minden, a tiszta érzések, a pozitív érzések, a stabilitás, az időnkénti lehetőség arra, hogy időnként kicsit ilyen hát ilyen szeleburdi legyen, most nem tehát itt látok magam előtt, azt nem tudom megfogalmazni, tehát hogy így időnként ezt a nagyon merevségét föladja, és akkor olyan szórakozva élje meg az életét, és ez az, amit ő régen így tapasztalt, és most valahogy azzal szembesült, hogy amikor ezt esetleg ő elmesélt annak idején, ez lehet, hogy egy más valaki úgy értelmezte, hogy panaszkodik, pedig ő nem is biztos, hogy panasznak szánta. Na most akkor ez a helyzet, ez az alapfelállás, hogy van egy olyan szomorúság, ami másképp hangzott el, és másképp él célba. És akkor most megnézzük, hogy mit tudhatunk meg az ő gondolataikról egymással kapcsolatosan, hogyan gondolkodik a férfi lelkitárs a nőről. A férfival jelölt, inkább így mondom, de a rövidség kedvéért férfinak nevezem, mert bármilyen nemű lehet. No, hát a férfi lélektársa az úgy látszik, hogy valamiféle nagy változást érzékel, már jó ideje érzékeli ezt a nagy változást, lehet, hogy a társában, tehát a női lélektársban úgy érzi, hogy nagy átalakuláson ment keresztül, és ez a változás, ez már egy ideje megtörténhetett. Na nézzük itt a hűséget. És a halált is. Lehetséges, hogy annak hatására történt ez a változás, hogy hátat fordított, vagy túlságosan magába fordult, itt a másik lélektárs, tehát a női lélektárs túlságosan is magába fordult, és túlságosan is befelé figyelt, vagy nem kellően tudta értékelni a váratlan szituációkat. Tehát itt, mint ahogy mondtam az előbb, hogy lehet, hogy az egyikőjük úgy élte meg a régebbi időszakot, hogy ő ott ilyen lazán szórakozva élte az életét, a másik pedig sokkal fegyelmezettebb és sokkal szigorúbb rendszerint akarta volna, és akkor egy idő után, amikor mondjuk két ilyen típusú személy egymáshoz kapcsolódik, kezdetben még nagyon jól működik ez a lazaság, meg átveszi, de előbb-utóbb elkezdenek felerősödni a régi szokások, és ha erre nem tudnak megoldást találni, akkor annak nagyon gyakran az eredménye, mint itt is látszik, hogy
Az egyik ők elkezd befelé fordulni, és már nem akar részt venni, már nem úgy akar a közös dolgokban jelen lenni, tehát egész egyszerűen elfordul a kapcsolattól, és ezt nem is vesszük észre, amikor ilyet csinálunk, csak ez teljesen ösztönösen történik. Na ez az, amikor nem tudjuk, hogy még nem vagyunk tudatosak. Tehát, hogy a tudatosság ezt jelenti, hogy észrevesszük, hogy mi történik velünk, hogy észrevesszük, hogy mit csinálunk a kapcsolatban, hogy feltűnnek az apró jelek is a kapcsolat változásával összefüggésben, és nem várjuk meg, ameddig ilyen nagy átalakulás történik, mert hogy itt az látszik, hogy a férfi lélektárs ezt úgy élte meg, hogy mivel a nő az befordult, és akkor egy idő után már az se volt jó neki, amikor bohóckodtak, és akkor egyszer csak azt vette észre, hogy hopp, ez teljesen megváltozott ez a személy, teljesen kifordult önmagából, és ennek már jó ideje, és azóta meg tűrés van, és elnézés a másiknak. Miközben a női lélektárs meg azt gondolja, hogy a férfinak vannak olyan gondolatai, amelyek nem teljesen idézőjelben normálisak, vagyis ő legalábbis úgy éli meg, hogy ez a férfivel valami történhetett. Na nézzük akkor, mi történt. Nézzük, mi történt itt vele, és a betegségre is. Régen, itt van a bohóckodás, amit az előbb is mondtam, hogy itt éreztem, ugyanez jött most ki, de régen egészen szórakoztató volt ez a férfi, viszont sokszor rajta kapta, hogy nem mond igazat, sokszor rajta kapta, hogy esetleg a függőségeit valamiféle szöveggel, valamiféle magyarázkodással így kiüti, tehát hogy nincs ott semmi látnivaló dologgal, és a női fél úgy éli meg, hogy itt a férfi az most teljesen megváltozik. Miközben ugye a másiknál is azt láttuk, hogy ő meg már régen megtapasztalta, hogy a nő az megváltozott. Itt a női oldalról meg az látszik, hogy ő neki most tűnt fel, hogy a férfi változott, mert már nem bohózkodik, már nincsen ez a játékosság benne, nincsen ez a humoros oldala, hanem igazából csak a hazugságok vannak, a felítések vannak, és hát tulajdonképpen ez az a gondolat, amit ők egymással szemben táplálnak, vagy egymás iránt táplálnak. Na, megnézzük, hogy érzelmileg hogyan viszonyulnak egymáshoz, mit éreznek egymás iránt ők, ezek a lelkitársak. Először a férfi mit érez a nő iránt, kettőt itt is, és a nő a férfi iránt. Hát láthatóan itt a férfi vágyat és szerelmet érez a női lélektárs iránt. Hát visszafele nem ugyanez látszik, vagy legalábbis egyelőre nem. Na nézzük akkor, mi ez a vágy itten. És elgondolkodik azon egyébként, hogy milyen volt a kettejük kapcsolata, amikor ők találkoztak, és az is felmerül benne, hogy vajon ő valóságosnak, vagy valóban azt látta, ami annak kapcsolatuk volt, vagy pedig ő kreált egy képet magának a kettejük kapcsolatáról, és ezért élte meg ezt a kapcsolatot ilyen vággyal és érzelemmel telinek, bár most is visszavágyik ebbe a kapcsolódásba, vagy visszavágyik abba, hogy ők újra találkozzanak, újra és újra találkozzanak,
még akkor is, hogyha itt kiderül, hogy a múltban, hát nem minden úgy történt, ahogyan azt ő eddig gondolta. Mind ahogy az előbb a gondolatainál is látszott, olyan, mintha ő kezdene tudatosan látni maga körül, tehát hogy ő kezdene tudatosodni. És ez nagyon-nagyon jó dolog, amikor elkezdjük magunkat úgy látni, ahogyan mondjuk mások látnak bennünket, na ez a tudatosodás, amikor nem csak a saját belső elképzeléseink szerint hisszük magunkról valamit, hanem érzékeljük, hogy mit gondolnak rólunk mások is. És nem akarunk megfelelni nekik, hanem csak érzékeljük, és ezért fejezem így ki. A női oldalról meg az látszik, hogy itt nehézségek, olyan veszteségek vannak, amelyek nehézséget okoznak. Nézzük itt az ellenséget. És a veszteség itt az előbb is az látszott már, hogy a férfi az már jó ideje észrevette a női félnél az átalakulást, megtörténtét, a női oldal pedig most tűnt fel, hogy valami nem stimmel a férfival. Itt megint az jön ki, hogy a férfiban még ott vannak a vágyak és az érzések, de már látja, hogy azért régen itt vetítés volt, tehát valaminek a kivetítése, tehát valamit elképzelt erről a női lélektársról, és az nagyon nem ugyanaz, mint ami valójában volt. A női részről meg egész egyszerűen az látszik, hogy ő olyan, mintha itt bele lenne valamiféle, tehát ő bele van ragadva az ő filmjébe, mondjuk így. Tehát ő még nem látja nem azt a filmet nézi, mint a férfi. Itt ő arról olyan érzései vannak, hogy itt az anyagiak hiánya, az milyen nehézségeket okoz nekik, és hogy fél attól, hogyha a pénzzel kapcsolatban még problémák lesznek, akkor abból milyen újabb és újabb nehézségek fognak közöttük adódni, tehát egészen más vidéken járnak. Az egyik a belső utat figyeli, tehát a belső megélést, a másik pedig az anyagi síkon nézi pusztán a kapcsolatot. Tehát az érzések, látható egyébként, hogy az érzések, a szerelem, a vágy, a remény, a látogatás, meg még a találkozás is a férfinál jelennek meg, az egy belső világnak a leírása. Itt meg a pénz, a kevés pénz, az ellenség, a veszteség, a szerencsétlenség, a minden összedől. Ez meg egy olyan világ, amikor ő tulajdonképpen azzal van elfoglalva, hogy miből fogom kifizetni a műkörmösömet. És nem arról beszél, hogy most én mit élek meg belül. Tehát, hogy ilyen nagyon más ez a két ember. Na hát akkor megnézzük, hogy lesz-e itten harmonizálódás a következő 1-2 hétben, lesz-e itt közeledés itt a felek között. Lássuk akkor, hogy mit lehet itt tudni a következő időszakról. Hát még több gondolkodás, még több agyalás lesz a férfi részéről. Nekem így gyanús az, hogy a férfi egy olyan időszakát éli meg, ugye azt lehet tudni, hogy az életünk során vannak ilyen nagyon is fontos életciklusok, például a 35 év környéki időszak, aztán a 42 év környéki időszak, aztán ha még akkor sem csinálunk, akkor a 49 év környéki időszak,
és ha még akkor sem csinálunk, akkor az 51-2, majd az 55 év, aztán az 58-60 év környéke, aztán a 63 év, tehát, hogy így megvannak azok a mindenkinek az életében, kivétel nélkül mindenkinek az életében, csak a súlyozás más, és olyan, minthogyha, és azt azért mondtam el, mert olyan, minthogyha ez a férfi még inkább befelé indulna el. Tehát ő valamelyik életciklusát úgy éli meg, hogy ő pozitívan reagál az érkező energiákra. Ez mindenkinek ki van találva a leszületése előtt, ott van benne a születési horoszkópjában, ez az is, hogy mikor fog pontosan megérkezni ez az életciklus, mert ugye én most egy ilyen tólig időszakot mondtam el, de ez mindenkinél pontosan van, illetve a mostani időszakban ezek az energiák nagyon-nagyon sok mindenkire hatnak, de mint mondtam, nagyon különbözően. Ez attól függ, hogy kinek jön el az ideje most, kinek csak 2 év múlva, kinek 5 év múlva, és van, akinek csak egy irányból jön ez a nyomás, ez a változtatás iránti kényszer, van, akinek meg 3-4 irányból, és ez mindenkinél teljesen más. Tehát ezért mondtam itt például az egyik korábbi videóban, hogy a horoszkópban ez mind benne van, és ez annyi féle variáció, mint hogyha mi a testünknek, a kisujjának a körméről beszélnénk, amikor azt mondjuk, hogy hát én nap vagyok, hát a nap a körmöm, és csak ennyi, és minden más még amellett rengeteg minden van. És csak ez, hogy például most ebben az időszakban mindannyiunkra legalább 10 féleképpen hatnak ezek a jelenlegi energiák, attól függően, hogy mi van most ebben a pillanatban megírva, innentől kezdve teljesen másképp lehet, viszont meg lehet nézni, és lehet látni, de ő kifejezetten ez a férfi lélektársnál nála, ezt érzem, hogy ő beleáll. Ő beleáll abba a feladatba, lehet, hogy ez már neki a sokadik ilyen erőpróba, és ez már úgy van neki összerakva, hogy most muszáj meglépnie, és most muszáj ezt a tudatosságot bevállalnia, ezért is lát már jobban, míg a női lélektárs neki nincs ilyen erejű, még nincs, vagy ebben egyáltalán nem biztos, hogy ebben az inkarnációban be lett tervezve, mert lehet, hogy máshol volt a fókusza, neki más valamit kellett előbb megfejlődnie, de a férfinál ez határozottan látszik, hogy ő ebben az irányba fog jobban haladni. Függetlenül ettől reménykedik abban, hogy itt valami megújulás lesz, és a veszteségeket, amiket ő legalábbis átélt, azt valamilyen új dologgal lehet majd kompenzálni, vagy új dolgot hoz az élet az életébe. Na nézzük az utazást, mert hogy az nála mindig a konkrét dolgokat jelenti. Hát itt most annyira nem konkrét, már úgy értem, hogy lehet, hogy ő például abban látja a problémákat, hogy a kettejüknek a kapcsolódási szokásai azok nem megfelelőek, változtassunk rajta. Például az, hogy milyen napi rutin van, akik együtt élnek, vagy a találkozások az, hogy túl sűrűn vannak, vagy túl ritkán vannak, vagy amikor találkozunk, akkor csinálhatnánk ezt, nem azt. Tehát, hogy ilyen lehet ez a konkrét dolog, de minden esetre ő valami konkrét cselekvéseket gondol ki a fejében. Megnézzük még a veszteséget. Hogy azzal kapcsolatosan fél, hogy itt sok minden nem változik már, nem finomodik, hanem maradnak ezek a indulatkitörések, maradnak ezek a különböző eléljük meg az életet dolgok, és tulajdonképpen ez az, ami
ami negatív ebben a következő időszakban egyedül, az ő félelme, vagy az ő háttérgondolata, hogy nem lesz itt pozitív változás, bár reméli, bár reménykedik, és konkrét cselekvéseket is kitalál, és azt esetleg konkrétan el is mondja, de valahol ott a tudat alattiában, ott hátul, az agyának a hátsó részében, ott van az a kis ördög, ami azt suttogja neki, hogy nem lesz itt semmi, vagy ha lesz is, ahhoz háttérbe kéne szorítani sok mindent, amitől te jókedvű vagy, és ez meg kicsit megkeserítheti ezt a következő 2 hetet, de nekem tulajdonképpen azt látom, hogy ez egy nagyon jó időszak lehet, mert hogy középen a remény van, és az egyfajta gyógyulást is hoz mindkettőjüknek, remélhetőleg, de hát az, hogy most mint ahogy elmondtam, hogy a nő más ciklusban van, mint a férfi, ahhoz nagyon nagy türelem és elfogadásra van szükség mind a 2 részről, de mint ahogy láttuk, itt inkább a nőnél volt az, ahol ő nagyon földi síkon van. És persze a szerepek azok teljesen mások lehetnek, tehát lehet, mint mondtam, itt csak a jelölők vannak, a férfi és a nő jelölője, de ez lehet 2 nő, 2 férfi, bármilyen módon is. Ezt ti döntsétek el magatoknak. Én viszont köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek újra és újra, és remélem, hogy valamiképpen érthetővé tudom tenni azt, hogy mi zajlik itt körülöttünk az életben, mert ez áll mindennek a hátterében, hogy ezzel tisztában legyünk, hogy így éljük az életünket, még ha eddig nem is tudtunk róla, most éppen itt az ideje, és a következő 20 év erről szól, hogy tudatosodjunk ilyen szinten is, hogy tudjuk, hogy mi történik, és tudjunk úgy dönteni az életünket illetően, hogy tisztában vagyunk vele, hogy honnan jövünk és hova megyünk, és hogyha odaérünk, akkor ott jól fogadjanak örömmel bennünket. No, köszönöm szépen a lájkot, a feliratkozásokat, a kommenteket is. Elsőjén hétfőn 6 órakor elengedés élő ismét. Mindenkit szeretettel várok, lehet jelentkezni, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Írhattok is rám, amikor, vagy hát ha kérdésetek van ezzel kapcsolatosan, vagy bármi mással. No, sziasztok!